Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit a Laptimingban, még mindig nem lett melegebb, itt van velünk még mindig becsomagolt Csabi bácsi, és itt van folyamatosan méregető János bácsi is, és itt van Zoli bácsi is középen, aki azért van zsebretett kézzel, mert már lefagyott a keze, viszont melegszik a pálya. 20,4. Lejjebb ment a szélerőssége, ezért egy fokkal melegebb lett a pálya, de a felső hőmérsékletünk maradt 13 fok. A mai adásban egy autó lesz mögöttünk, ahogy láthatjátok, ez viszont egy igazi nagy különlegesség, az Alpinnak a 110-éből már nem S, hanem már R, tehát egy betűvel kevesebb van benne, hogy ez mit fog jelenteni, azt majd meglátjuk, már is kezdünk. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János, hozzád fordulok, az Alpin az alapvetően, amikor megjelent, nagyon-nagyon szerettük, nagyon jó kocsi, itt is jót mentetek vele, kikerestem a listából, hogy 46-os ideje van, 46-370, tehát egy eléggé markáns időt mentetek az S-sel, de ez azért jóval többet tud, mert ez egy R változat. Sőt, voltunk GT-vel is. Voltunk GT-vel is, igen. De az rosszabbat ment, azért néztem a legjobbat, mert úgy tudom, hogy ennek, ha igazán, még jobbat kéne tudnia. Igen, és az a furcsa, hogy ugye ennél van még egy keményebb verzió, de az egy ilyen lehetetlen drágán elérhető, szerintem semmi értelme változat, tehát hogyha valaki akar ilyet, bár már ezt se tud, mert azt pont beszéltük a tulajsrác, hogy tavaly lehetett utoljára rendelni, tehát már nem tudsz ilyet venni, de hogy tehát ugye az R az igazából súlycsökkentésben leginkább ami a komoly változás, ugye láthatod a karbon, de ezeket majd részletesen úgyis elmondjuk Narába. Ugye nekem a sokkal érdekesebb, hogy ezt a Estoni Alpin Forma 1-es részleg is beszállt a fejlesztésbe, ezért az aero kitje teljesen más. Ugye, diffúzorjai. igen, meg ott az a kis küszöb, hogy ott van az a kis válla, az is új, és emiatt ugye nagyobb leszorító erőt termel úgy, hogy a kocsi légállása közben csökkent. Tehát, hogy direkt pályahasználatra csinálták, ugye pont ennek megfelelően állítható benne a futómű is, keményebb is, lejjebb is ül, tehát így hosszasan lehetne mondani, rengeteg apróság változott, de szerintem mind abba az irányba vitte, hogy nem a kakucsringen, hanem komolyabb versenypályákon is nagyon jót lehessen vele autózni. Csabi, úgy adom át neked a szót, hogy Michelin Pilot Sport Cup 2, tehát a gumi is olyan rajta, ami egy elvárható, meglepő módon francia a francia autóhoz, meg ami elméletileg itt nagyon jól kell teljesítsen. Igen, úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok. Ugye az Alpin már minden formában egyébként egy élményautó volt, ami itt volt, úgyhogy így, hogy kifejezetten a pályára szánt verzió jött, így teljesen kíváncsi vagyok. Én arra leginkább, hogy keményebb a futóművel, hogy mennyivel keményebb, mert ugye a többi verzió az ilyen szempontból egy picit olyan lágyabb volt alapvetően, de ez, hogy ennyire pályára optimalizált, biztos, hogy még futóműben is jelentős változások vannak. Itt elvileg tudsz is állítani, vagy tudnál a magasságot is tud. De szériában is lejjebb van, mint az S. is lejjebb van, meg ugye keményebb. A jelenlegi hőfokunk, meg az elmúlt hetek adásai azt mutatják, hogy azért a turbomotorok nem üvöltenek, hogy jaj, de jó lenne melegebb lenni. Tehát, hogy akár még jót is tehetnek, hogy ilyen hideg van. Hát csak megmelegíteni az elét, egy ennyire könnyű, mert az itt egy 1,1 tonnánál is könnyebb autó, tehát azért az kihívás lesz, hogy az eleje tapadjon. Onnantól tud az egész működni. Urak, 46-370-nél minimum szeretnék jobb eredményt, játszátok le. Nem akarok rátok terhet rakni, de ha visszajöttök eredménnyel, meg se kell állni. Igen, tehát, hogy lehet rögtön tovább menni ki a parkolóba. Egyébként a tulaj kérdezte pont, hogy vannak kesztyűnk. Ja. Várjál. De olló volt. Ja. Miskolcon tanultam, tudod, a kesztyűs kormány, ebbe az van. Igen, csak azon gondolkoztam, hogy le se kéne venni a kesztyűt. Jó idő van. János, ki kezdjen? Mehet, ő úgyis fázik. Melegítsen nyugodtan. Vedd fel a kesztyűt. Egy autó, amiről azt hittük sosem lesz nálunk, hiszen az importőrtől annó csak az S és a GT kivitelt tudtuk megszerezni. Azonban egy régi kedves nézőnk vett egy R-t és azonnal felajánlotta nekünk. Aki ilyet szeretne, annak sajnos nagyon rossz hírünk van, ugyanis már nem gyártják, pedig nekünk nagyon kéne.
Az 1087 kg-os hagyokidőt tömegű autó ugyanis egy igazi klasszikus élményautó. A legújabb Megane RS-ből ismerős 1,8 literes turbomotorja csak 300 lóerős és 340 Nm-es nyomatékra képes, ami egy 7 fokozatú dupla kuplunkos váltó segítségével szabadít a hátsó kerekekre. Az R kivitelben az a különlegesség, hogy amellett, hogy tömegét is csökkentették az A110S-hez képest mindjárt 34 kg-mal, az áró hatékonysága is jóval növekedett. 3,9 másodperc alatt gyorsul állóhelyzetből 100 km/h-ra és 285 km/h végsebessége. Természetesen Michelin Pilot Sport Cup 2 személyszeri gumikkal van szerelve, de a feláras karbonkerekek már nincsenek autón, mert azt utólag nem lehetett rendelni. Egyébként a modellciklus végén még készült belőle A110R Ultimate néven 110 darab, még könnyebb, még különlegesebb példány is, amelyben 345 lóerősre húzták a motort, 420 Nm-es nyomatékkal, így még egy tizedet tudtak nyerni a gyorsulásból. Még komolyabb áró van azon az autón, de természetesen az ára is nehezen értelmezhető. Egyébként az autó fejlesztésében az F1 csapat versenyzői is részt vettek annó, többek között az akkor még náluk versenyző Fernando Alonso is. Az Adri azt mondta, hogy hivatalosan szerinte ez a 800. autó. Tényleg? Aha, nagyon durva. Ó. Ugye ez egy ilyen kisebb ünnepség. Tessék. Gondolkoztam egy tortán, csak megrendeltem, de megfagyott, mire idehozták. Igen, jégkrém tortán kell. Jégkrém torta lehetett volna. De akkor milyen jó, 800. adás, ilyen különleges jármű. Nem 800. adás, 800. autó. Az szép. Igen. Remélem jó időt megy, vagy valami ünnepi hangulat lesz. Azért az a 46-370 azért az önmagában is egy elég erős idő. Tehát, hogy azt azért alulmúlni, ott kell kapaszkodni a kormányba. Igen, például Megane a RS-ből a Trophy R-ra, a legutolsó, az talán ment jobbat, igen. Az valami hasonló, nem? Igen, csak azt most belementem a izébe, egy pillanatot kérek. Szerintem még mindig nem elég meleg. Annyi, hogy egy 10 kört még megy. Szeretem az ilyen tulajokat. A Megane RS Trophy R, kedves Jánosom, az 4000-del van ezelőtt. Na, hát tehát az 366, ez meg 370. Ezt kell átugorni. De ha mondjuk belecsupfannátok, szép magyar szóval kifejezve, egy 46-141-be, ott már az Exit Sport 410 van, ami ugye a tulaj, mutatom a tulajt, azt mondta, hogy ez azt jelenti, Öcsi bácsi szoktam mondani, kokoka, ülj meg, megbaszhatjuk mindenki a nyát. Tehát, hogy ez a box nyelvén azt jelenti, hogy Öcsi bácsi felkészült. Itt a tulaj megmondta, hogy lehet, hogy meg lesz pistázva. Én érzem a 46-0-át. Én 45-öt érzek vele. 45-öt? Igen. Egy elvárás is itt tőlem jobbra. Jó, ma már egyszer leesett az állam a M3 Touringnál, tehát essen le még egyszer. Gyerekek, a feladat adott, én várom a 45-öt. Über boldog lennék. Egyedül ez a csodálatos aszfalt hőmérséklet van ellenünk. Egyébként tényleg a Forma 1-esek szoktak panaszkodni ezekre a szélbelökésekre, az benneteket nem zavar? Egy ilyen komoly árós autónál már lehet. 78 a rajt. Nem rossz. Nem rossz. Az ahhoz képest, hogy csak 2 helyen hajtsz? Igen. De 2 milyen helyen? Hát a 2 hátsón. Igen. Jó, azért Zsolti menekül fölfele a drónnal. Figyelj, lóerőben ugye nem több, tehát az a vicces, hogy ugyanez a 1.8-as motor 300 lóerő. Igen. Tehát azzal nem feszítették ki magukat, hogy ez minden más. Hát olyan úttartása van, hogy Jézusom, hát mint egy versenyautót nézni. 110, ugye a BMW tudott 115-öt. Igen. Úristen. Hát az 530 ló. Az 530 ló, igen. Összkerékkel. Ki a kanyarból. Egyébként azzal is mázdisták vagytok, hogy a Tulaj Cup 2-vel hozta, tehát hogy nincs elsporolva a gumi sem. Ez az egy karosszéria. Ezzel tudod megérni. Igen.
azzal jön. Hát ugye ez pályázásra van kitalálva. Kanyar közepétől félgáz. Te jó Isten. Na, tegyék meg tétjeiket, nálam lehet szavazni, urak. 45-8. 46-0. 5-7. Az első kör ideje 45,548, az összidő 1 perc 25,865. Most a BMW helyébe is húznám a p***ámat. Jézus! Hogy micsoda, kérem? 45-5-48? A GT86 GRM-en versenyautója Ádinak, azt is megverte. Az van pont mögötte. Az M3 Touring van előtte, meg egy Model 3 Performance 2. És akkor ugye gyakorlatilag saját magánál meg, illetve hát a 46 370-nél meg 8 tizeddel gyorsabb. Úristen! Hátsó kerékhajtásban a GRM versenyautó mögötte, és előtte az NSX NA1 meg a GTC Merci. Ami annó olyan idő volt, hogy nem akartunk hazamenni. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makoscipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. 8 tizeddel gyorsabb, mint az S. Én tippeltem a 46-0-át, voltak bátrabbak, mint Edu, aki 45-7 bemondással volt, a tulaj 45-ös időt várt, és 45-548. Aha. Az a múlt heti M3-nál csak 2 tizeddel lassabb. Az durva. Ugye? A 4 kerékhajtás. Nagyon jó autó. Figyelj, úgy mozogtál, mint egy versenyautó gyakorlatilag. Figyelj, menet közben az jutott eszembe, hogy ezerszer jobb, most bocsánat, és sokan haragudni fognak, de hogy ezerszer jobb érzés venni, mint mondjuk egy Rally 2-essel. Vagy nekem az, hogy egy erőbe is nagyon jó, és ugyanolyan könnyen irányítható, mint egy go-kart az egész. Tehát, hogy szenzációs. Én azt mondtam, hogy a 46-141-et tudó Lotus Extreme Sport 410-et, hogyha mondjuk megközelítenénk, akkor az milyen jó lenne. Na hát azt meghágta egy 6 tizeddel. Nem, nagyon-nagyon jó autó. Nem tudom, hogy hosszú egyenesekben az ereje hogy adná ki. Itt tök jó, meg a váltó is nagyon jó, de mondjuk 4-est is kellett váltani még a kis rövid enyásba, tehát gyorsan lepörög. Valószínűleg mondjuk 200 fölötti tempónál azért kicsit enyhülne a lelkesedés, de az egyensúly, a játékosság, ez a súlytalanság, ahogy tetszik, meg az egésznek a könnyed kezelhetősége, az mint egy go-kart olyan játékos az Kegyetlen. egész. Mennyi János, hogy ne hűljön? 87 kg ugye a forgalmi szerint. Nagyon Melegítsen nyugodtan, ha akarsz kettőt te is. Na hát mondjuk az M3 az meg szerintem a duplája. Igen. Kár szépíteni. Itt a nagyon fájdalmas, hogy a Lengyel Ádi féle GT86 versenyautónál gyorsabb pár ezreddel. Hát jó, de az gyengébb. Csak Azért. slicken van, meg Csak szeki slicken, meg szeki, meg izé. meg versenyautó, meg olyan, tehát hogy azért... Na jó, hát ha így nézzük. De akkor mondok mást. Cayman GT4 718-nál 1,5 tizeddel gyorsabb. M4 911 Cabrio GT-s, és most csak hátsó kerék meghajtású autókat vettem direkt elő. 992 A végén el GT-s. kell hozni a Spider-RS-t. Az AMG GT Coupé, amit hoztak Igen. Németországból, tudod, az ezüst. Igen. Ez a tavalyi szériában. Annál félnek. Tehát Ferrari-kat föl se sorolok. Nem, hát de Mindegyiknél. ugye itt a tapadás is úgy, hogy még mindig, tehát próbáltam megmelegíteni a gumit, de szó elfogadható lett, de nem az igazi. Viszont cserébe ugye nincs is akkora teljesítmény, ami miatt ne lehessen kigyorsítani. Ugye az M3-nál a 2 tonnát el kell tudni fordítani. Igen. Igen. Itt az, hogy ez ilyen könnyű. Fú. De akkor azért, független attól, hogy mi ráfagyunk a mai napon, de akkor azért a pályára nem lehet panaszunk, mert azért nagyon durva időket tudtok menni.
Tehát most egymás után azért Nem. kétszer esett le az állam úgy, hogy Igen. nem áll. Szerintem nem tudom, de most volt egy olyan érzésem, hogy ez a kör is jó volt egyébként. Szerintem nagyon rendben volt a kör. Azért mondom, hogy volt, nem, majd meglátjuk. Dicsér maga nyugodtan, nem számít. Veregessem a vállad egy picit? Nem szoktam, de most azért... Nem szoktam, de most azért akarom. Ez azért olyan jól esett. Ne, jó is volt, de Úgyhogy- egy szavam nincs. Hú, jó volt ezzel menni ez az autóval. Bevallom, hogy sejtettem, hogy jó lesz, mert azért ezekkel az alpinokkal jókat szoktunk menni, de 1.45-ös oldalgyorsulás. Igen, 1.43 és 1.45. Igen. És tök közel van a két körben egymáshoz az érték. Igen, Braking 1.21, 1.14, igen, gyorsulás 1.02, Igen. és 136 meg 134 a két körben Igen. a max sebesség. igen. Hát a második körre még jobb lett a Igen, tapadás. hát nyilván. látszik is, hogy mindenben Ugye azért egy mondom, hogy picit még a erősebb. gumi javult, tehát szerintem az még egy picit tud javítani, hogy még több lendületet át tudjon vinni a Jani a kanyarokon. Nagyon kíváncsi vagyok. Hogyha ez a nagyméretű ember ott nem lenne útba, akkor látnék is, de mindegy. Hát most melegít még Melegít egy még, kör, menekül is persze. kell, igen. De Hát ez kegyetlen. fú, ez nagyon jó autó. Utcai autók közül a 14. Egy pár BMW, közvetlenül előtte egy Merci, egy Honda, egy Tesla és pár Porsche. Nem gondoltam, hogy ma ilyen időket fogunk itt. Én sem. Tehát rendesen meglepő, hogy ilyen idő. Már egyébként a Brabusznál is éreztem, hogy azért itt lehet valamit csinálni, de azért most az M3 Touring meg ez mutatta meg, hogy azért kegyetlen komolyat lehet menni. Igen, mert azért itt most már szóval itt mindenre szükség van, hogy ilyen időt tudjál menni. Hát meg itt már ezekbe a tizedekbe itt már nem nagyon fér bele iba, ezért is értem meg, hogy azt mondod, hogy ez most ez a kör ki is adta, mert valószínűleg ki is adta, tehát nincs miről beszélgetni. de hát majd meglátjuk, hogy lehet, hogy így Janinak még jobb lesz, hogy jobb a gumia. Meglátjuk. De minden esetre ez jó élmény volt akárhogy is nézem, az M3 Touringban volt hiányérzetem. 78 ugyanaz. Ugyanennyit tudtad te így gyorsulni. Jó, azt tudjuk is, hogy az M3 Touring tudna jobbat. A tulaj egyébként Igen. azt mondta, hogy szeretné visszahozni melegebb időben. Mondta, hogy lehet-e, mondtam, hát, na jó. Attól függ még mennyit megy ezzel a gumiban, mert ha nagyon sokat, akkor meg már azért nem mehet majd. Ahhoz képest, hogy 300 lóerő, ahhoz képest a Zsoltinak menekülnie kell az egyenesbe fölfelé, mert úgy elhúztok előle. igen. Jó, hát 300 lóerő, de De 1080 tonnára kiló. vetítve, igen, tehát Igen. az 1 tonnára 300 az ugyanannyi, mint 2 tonnára 600, ugyebár. Igen. 110 ugyanennyi volt neked is, tehát a tempók azok teljesen egyformák. Igen, csak viszont ugye itt 1 tonnát kell fordítani, ami azért nem mindegy. Kanyarba iszonyat sokat nyert. Igen. Hát látszik is, hogy nem szenved a kanyarokban, nincs akkor a megállás, hanem olyan folyósabb az egész. Igen, nem véletlen, hogy egy jó sportautó könnyű. Igen. Ezt kár szépíteni. Igen. De azt még mindig így nehezen rakja össze az agyam, hogy mondjuk a múlt heti BMW megek között mindössze 2 tized van. Azt igen. Homlok egyenes más autók. És egyébként árban is kb. Ugyanott vannak. Igen. Na, Az első kör ideje 45,917, az összidő 1 perc 26,348. 4 tized meg 1 tized. Második köre már azért jobban sikerült neki is. De még mindig Akkor tényleg jó volt az első igen, de még kör. mindig 46-on belül van az Igen. övé is. Igen. Azért az... Fú, van meg. Nagyon kemény. Jó kis gép. Jó kis gép. 4 tized és 1 tized, még a te köröd is így is 46-on belüli. A második kör meg már csak 1 tizeddel vagy 1 tizeden belül volt lassabb, mint Csabié. Nagyon szép kör volt, a tempók csont ugyanazok voltak, mint Csabinál, tehát 78-as fajt, 110-es átmenő. Milyen volt a kör?
Az elején szerintem picit túl óvatos voltam, próbáltam nem precíz lenni, de utána rájöttem, hogy talán egy kicsit intenzívebben is használhatom. Meg kicsit úgy éreztem, hogy megint ugye első kör felétől jött meg igazából az elején az a tapadás, amit én szeretek az én nagyobb bekormányzásomhoz. Aha. És akkor onnantól volt az, hogy elkezdett egy kicsit játékos lenni a hátulja. És akkor onnan már úgy így éreztem, hogy összeállt a történet. Valami jól megy. Én egy durvább svelt el tudnék benne képzelni, mert csomószor elforgatja maga alatt a kereket. Viszont iszonyat könnyeden lehet vezetni. Nagyon meglepő, milyen könnyű a kezelhetőség, és ennél a tempónál. Tehát, hogy iszonyat precíz autó. Az is kicsit furcsa, hogy nagyot bólint a féktávnál. Igen, tehát, hogy az elég... van súlypont áthelyezés. Igen, tehát hogy elég keményen bólint. Igen, de ez mondjuk kell, hogy elforduljon. Igen. Tehát, hogy egy picit olyan furcsa a működése, de elmebetegedő jó kocsi. Tehát, hogy, és az, hogy közben meg benne a feeling is az, hogy ilyen versenyautós, tehát hogy puffog, röcsög, minden, ugye csipog is, hogy váltsát, nem neked kell koncentrálni lefele, hogy akkor pont hogy fog el, tehát hogy minden azt segíti elő, hogy tényleg ilyen pályanapokon akár menjen egész nap, tehát hogy zseniális. Telemetriából kivett adatok alapján 2-3 km/órával lassabb vagy a maximális sebességben, mert a Csabi 35-36, a tiéd 33-34. Viszont ami érdekes, hogy az oldalgyorsulási gétek az alapvetően megegyezik, ez az 1.41, 1.40, 1.39, ebben a 3 értékben van mind a 4 körötök, és a fékezés is, ez az 1.05, 1.10, az van mindkettőtöknél, úgyhogy egyformának tűnnek a körök, megint talán a max sebességed az a minimális különbség. De az, hogy mennyire a kanyarban nyer, az pedig az 1.41 mutatja, mert ez egy kiugró érték. Könnyű tömeg. Igen. Meg az alacsony súlypont elképesztő jó. Nagyon kemény. Egy héten belül másodszor esik le az állam, nincs ezzel probléma. Köszönöm, urak! Nektek is, hogy itt voltatok, ezek voltunk mára, de jövő héten is lesz Lap Timing, természetesen akkor is tartsatok majd velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, jövő héten pedig találkozunk, sziasztok! A következő adásban lesz velünk egy igazán furcsa élőlény, őt hívjuk csak úgy, hogy Jéger Offroad Szöcske, hogy ez majd mit akar, meglátjuk, ellene pedig fog menni egy Mini Cooper S, az egy picit talán közelebb áll hozzánk, de ezek várnak benneteket a jövő héten. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.